Szabó János Zoltán ügyvéd vagyok. Az általános és középiskoláimat Nyíregyházán végeztem. A 1960-as évek végén érettségiztem a nyíregyházi Vasvári Pál gimnáziumban. A gimnáziumi osztály társai, illetőleg pontosan a tanáraim közül talán úgy gondolom, hogy illő lenne és illő megneveznem a gimnáziumi osztályfőnökömet, Bérszes Mihálynak hívták. Nagyon érdekes, mert én eredetileg nagyon sok jogászhoz hasonlóan inkább az orvosi pályán gondolkodtam, és a osztályfőnökünk volt az, aki ebben talán erősített, és azt mondta, hogy nem való nekem a jogászi pálya. Ő nem igazán tudja elképzelni, hogy én jogász legyek. Ez 1968-ban volt. 1974-ben végeztem a budapesti Eötvös Loránd Tudományegyetemen. Tehát lassan 40 éve is azóta vagyok ezen a pályán, tehát úgy gondolom egy picit önmaga ez a közel 40 év az rácáfolt az ő véleményére. Hát lehet, hogy nem jól ismert meg annak idején, de hát ezt én úgy gondolom, hogy ezt erre emlékezni kell, hogy egy picit nem igazán jól tippelt, vagy jól találta ezt, hogy mondjam, a jövőre nézve. Talán megpróbált leveszélni erről a pályáról is, úgy néha időként azt gondolom, hogy lehet, hogy igaza volt, de ugyanakkor meg nem bánom, hogy nem sikerült, hogy leveszéljen róla. Az egyetemi tanulmányaimat Budapesten végeztem viszonylag tisztességes eredménnyel. Ezt követően bírósági fogalmazó voltam, és 1970-es évek végétől 80-as évek közepéig bíró voltam, büntető bíró, és a 1900-től érdekes módon az én pályám váltása és a rendszerváltás szinte egybeesett, mert a 80-as évek végén, 90-es évek elején kerültem át a pulpitus középső oldaláról a bal oldalra, hogyha lehet így fogalmazni, a ügyvédi pozícióba. És úgy gondoltam, amikor elkerültem a bíróságról, hogy büntetőügyekkel nem nagyon fogok foglalkozni. Ez nagyjából nagyon sokáig ez így is volt, mert talán épp a rendszerváltások, osztályok szabályváltozások következtében egy egész más területet, tehát a gazdasági joghoz kapcsolódó jogterületre kerültem, azzal foglalkoztam leginkább is. Azért egy picit, ha mint a régi szerelem, ez a büntetőjoga kapcsolat, ez büntető joggal ez fönnmaradt, és ha nem is sűrűn, de azért büntetőjoggal is foglalkozom. Ez részben egy picit, ha lehet így fogalmazni, úgy ez egy talán társadalmi munkának idézőjelbe tekintve az egyik szakszervezetnek dolgozom külső jogászként, ügyvédként, ahol büntető ügyekben képviselem hát ez az egyik belügyi dolgozókat tömörítő szakszervezet, de ez egy picit, ha lehet így fogalmazni, tényleg ez a korábbi szerelem a büntetőjog iránt, de szövében gazdasági jellegű ügyekkel foglalkozom, leginkább felszámolásokkal, társasági jogkal, illetve a felszámolási joghoz kapcsolódó területekkel. Hát a büntető bíráskodás után a jelen időben, hogyha szabad így fogalmaznom, akkor zömében a gazdasági jellegű ügyek azok, amelyekkel foglalkozom, és a gazdasági ügyek közül elsősorban a felszámolásokkal kapcsolatos tevékenység. Több felszámoló társasággal vagyok
jogviszonyban több társaságnak dolgozom. Ez egy rendkívül szertágazó terület a felszámolásoknak a terület, hiszen egy viszonylag speciális jogszabály. Én úgy szoktam ezzel kapcsolatban fogalmazni, hogy ebben a mai világban, amikor rendkívül szertágazó a jogi tevékenység, és lassan követhetetlen a joganyagoknak a változása, hogy nyilvánvalóan, hogy a nagy irodáké a véletlen a jövő, de ugyanakkor vannak olyan speciális területek, amelyikben én úgy érzem, hogy egyes ügyvédek vagy egy kisebb irodák is megtalálják a helyüket. Most értem ez alatt, hogy tudnak olyan speciális szolgáltatást nyújtani, amit adott esetben egy nagyobb iroda nem tud. Egy picit olyan, azt szoktam mondani, mint a gépkocsi gyártásnál, ahol bizonyos márkáknál a kézműves munkát rendkívül módon megbecsülik, nyilvánvalóan anyagilag is és erkölcsileg is. Úgy gondolom, hogy nagyon sok olyan kis szerepe van a mai világban és a joggyakorlatban annak, hogy kisebb irodák vagy egyes ügyvédek is el tudnak egy bizonyos részleteken mélyedni és tudnak eredményeket, sikereket elérni. Tehát én ezt mondom, ez az egyik része, ez a legalábbis az én tevékenységi körömben. A másik, amikor ugyanehhez kapcsolódva, most megint mindig a gazdasági jognál maradva a gazdasági büntetőjog területe, ahol ugye összekapcsolja a büntetőjogot és a gazdasági jogot. És én megint azt gondolom, hogy itt tényleg egy olyan speciális két terület találkozik, amelyik tekintetében, hogyha az ember ezekkel a területekkel foglalkozik, akkor tud eredményeket elérni, felmutatni. A jelennel kapcsolatban a iskolában, az egyetemmel fejeztem be, hozzátartozik, és gondolom, hogy egy picit ehhez a tevékenységhez kapcsolható a továbbképzés. Ez a gyópak volt, tanul a egyik hivatásnál. Én úgy gondolom, hogy ez a jogászoknál elengedhetetlen a ügyvédi munkához, szintén elengedhetetlen. Részben az önképzés, de talán érdekességként mondhatom azt, hogy ha szabad így fogalmaznom, hogy öreg fejjel rendszeresen járok képzésekre, sőt olyan, hogy ilyen másodiplomás képzés is a Pécsi Tudományegyetemen volt, felszámolói szakjogászokat képeznek. Hát gyakorlatilag a hallgatótársaim, azok a gyerekeim lehettek volna kevés kivételtől eltekintve, a oktatók voltak, vagy közöttük voltak olyanok, akik az én korosztályom, de úgy gondolom, hogy egy picit furcsának tűntett az én jelenlétem, de én ezt gondolom, hogy ez feltételem azt annak, hogy az ember ezt a munkát csinálja, hogy akár ebben a formában is képezze magát, és jön, akkor egy picit jobban megfogja az embert, rákényszeríti, most ez egy rossz szó, de más, mint az önképzés, mert rá vagyok kényszerítve arra, hogy üljek az előadásra, hallgassa a dolgozatot, tehát én azt gondolom, hogy ez egy olyan része a tevékenységnek, amelyik feltétlenül van hasznos, és hát talán egy picit mondhatom azt, hogy ezt jó szívvel tudom ajánlani bárkinek, aki ezt a munkát, vagy ezt a hivatást gyakorolja. Gazdasági jellegű, ugye a gazdasági jogászoknak a szerepe egy picit más, mint a büntető jogászok, hiszen nyilvánvalóan sokkal látványosabbak a büntetőperekben eljáró kollégák, ügyvédek. Én úgy gondolom, hogy, és úgy érzem, hogy a elmúlt néhány évben több olyan büntetőügyben jártam el, nem mondanám szerencsének, hogy volt szerencsém eljárni, viszonylag nagy nyilvánosságot kapó ügyekben, ami az egyik talán aztán marginális lett a szerepem ebbe, de indulásként a Sukoró néven elhíresült ügyben vettem részt,
ami úgy gondolom, hogy szakmailag is rendkívül érdekes volt, ugye ez a per jelenleg is folyik, nem is konkrét dolgokról gondoltam, hogy említést tegyek, csak én azt hiszem, hogy egy jogásznak, egy büntető jogásznak egy ilyen ügyben védőként részt venni akár, hát vagy ügyvédtársával együtt is egy rendkívül tanulságos dolog, maga az ügy jellegi, tehát most nem minősíteni magát ezt az eljárást, hogy egy ilyen jellegűben, ahol ilyen személyek szerepelnek, én azt hiszem, hogy ez egy szakmailag is egy rendkívül érdekes dolog. Vagy részt vettem éppen a bizonyos szakszervezeti megbízással kapcsolatban, és több ügyben, amelyik a 2006-os nevezik így október eseményeket, és ezzel kapcsolatos büntető felelősségeket tárgyaltam, ami szintén szakmailag egy, úgy gondolom, hogy érdekes dolog volt, talán Viktornek is nevezném ezt az érdekesség, és nem jó ez a jelző, tanulságos dolog. A gazdasági ügyek jelleg, ahogy említettem, nincs olyan nyilvánvaló visszhangja, de ott is volt lehetőségem, hogy abban a körben olyan jellegű ügyekben, ahol több milliárdos per tárgyértékekkel folyik, vagy folyt a vita. Ezek az önvével felszámolással kapcsolatos perek voltak, ahol én úgy gondolom, hogy az ügyek felsorolása vagy megemlítése nélkül egy-egy ilyen ügyben való részvétel az én büszke vagyok rá, hogy ezekben ilyen jellegű ügyekben részt vettem. Több olyan ügy volt, amelyik precedens jellegű ítéletek születtek, és több olyan ügy, amelyik megjárt a legfelső bíróságot, BH-ban jelentek meg ezek az ügyek, és ugye, nyilván ennek nincs olyan értelemben publicitása, mert nem lehet tudni, akik voltak az ügyvédek, de hogyha az ember hát adott esetben megnézi azt a ítéletet, vagy megnézi a jogirodalmat, nagyon sok esetben hivatkoznak rá. Egy picit még azt hiszem, ha említenem kell itt a rendszerváltás környékén, ami kimaradt az elején, a átalakulások, privatizációval kapcsolatban, és azt hiszem, hogy ez mindenképpen hozzátartozik, és én sikernek könyvelem el a szakmai munkámban. Olyan cégek átalakításában vettem részt, mint a Bábonnai Állami Gazdaság, a Bizományi Áruház vállalat, amik megint csak úgy gondolom, hogy szakmailag egy olyan feladat volt, hogy abban az időben, tehát most ennek több mint 20 éve van, de ez a mai napig is, különösen itt a Bizományi Áruház vállalat, ez azóta is működik, és én azt hiszem, hogyha majd egyszer az unokáimnak megmutatom a társaságnak az alapítókra, tehát amit én csináltam, ez egy szakmai lap, én úgy gondolom, hogy az én számomra ez egy elismerés, hogy ezt megcsinálhattam és meg tudtam csinálni. A családomról nagyon röviden, bár nagyon nehéz röviden beszélni. Fiatalon nősültem, egyetemista voltam, első évfolyamot fejeztem be. Már abban az időben nem volt szokatlan több évfolyam társadalom, akik szintén még az egyetemi évek alatt férhez mentek, megnősültek. A feleségem szintén jogászként dolgozik. Azt hiszem, hogy nyugodtan mondhatom, hogy több mint 40 éve élünk házasságban. Két gyermekünk van, egy fiú gyerek és egy lány. Van unokák, akik lassan az embernek a büszkeségei, bár hát nyugodtan mondhatom, hogy tényleg a büszkeségek. Négy unokánk van, van egy 16 éves unokám, Szabó Lékának hívják, és a legkisebb unokám pedig két és másfél éves, bocsánat, van egy 13 éves unokám, aki hát úgy tűnik, hogy azt mondják, hogy tehetséges futballista, most Németországban próbálkoznak ki
kiköltöztek, és ott jár iskolába, ott jár edzésre, ott futballozik. Nagyon nehéz, mert együtt nőttünk föl, és hát most egy picit nehezen viselem, hogy ritkábban láthatom, már most nagyon jó pozíció vagyok, mert hétvégén találkoztunk, tehát ez egy jó, jó, ilyen értelemben jó helyzet. Nagyon szerettem sportolni, valamikor fiatal koromban versenyszerűen atlétizáltam, pingpongoztam, azt vételiztem, bocsánat. Hát az utóbbi időben a csipőmmel küzdök, tehát most már a mozgás nehezebb. Nagyon nehéz, én úgy gondolom, az embernek egy ilyen munka mellett olyan hobbit vagy olyan kikapcsolódást találni, amelyik teljes kikapcsolódásban igyekszik rá, de nagyon nehéz, mert nyilván ez bennem is van a hiba, hogy nagyon sokat foglalkoztat a munkám amúgy, de amit hobbiként mondhatok, az leginkább az olvasás. Gyerekkoromban, hát ugye egész mások voltak a körülmények, más körülmények között szocializálódtam, és megszoktam az olvasást. Gyakorlatilag nincs olyan nap, hogy ne olvasnék. Ez egy időben szinte csak verseket tudtam olvasni esténként, mert nem bírtam sokáig olvasni, és most, ahogy az idő eljár, egyre mondjuk tovább tudok olvasni, és azért most már hosszabb időt tudok esténként olvasni, tehát a verseken kívül azért naponta tudok adott esetben novellákat, vagy néhány nap alatt egy regényt elolvasni, tehát én azt hiszem, hogy ez az a hobbi, amelyik nyugodtan mondható szerelemnek, hogyha lehet ilyet fogalmazni, lehetne több, mert amit az ember úgy érdekel és amivel foglalkozom, vagy szeretnék foglalkozni. Én azt hiszem, hogy ha hobbiról van szó, akkor ezt tudom nyugodt szívvel mondani, az olvasásra.